Laura vagyok, Zentáról érkeztem, 2014 óta dolgozom a Tisza Automotívnál, jelenleg mint minőségellenőr. Szerettem volna végre egy állandó munkahelyet, és 2014-ben ismerőseimtől hallottam, hogy nyílni fog egy autóipari cég Zentán. Elmentem, jelentkeztem és sikerrel jártam. Mint legtöbb kollégám, sori operátorként kezdtem. Kitartó munkámnak köszönhetően felfigyeltek rám, és egy idő után lehetőség nyílt arra, hogy mint sori minőség ellenőr folytassam tevékenységemet. Úgy gondolom, hogy ez a 9 év alatt nagyon sokat változott cégünk. Nőtt a létszám, bővültek csapataink, egy idő után megnyílt Óbecsei és Nagykikindai telephelyünk is. Külön kiemelném belső pályázatainkat és 2019-ben indított mentorprogramunkat. Örülök annak, hogy cégünknél a csapatmunka jól működik, jól tudunk együtt dolgozni, ha bármi probléma adódik, közösen meg tudjuk oldani, és ez lehetővé teszi azt, hogy gördüléken menjen a munkafolyamat. Nagyon sok új ismerettségre tettem szert, új barátokat szereztem, munkaidőn kívül is sokat találkozunk, bulizgatunk, jól érezzük magunkat, és én ennek örülök. Szeretem a munkámat, és motivál az a tudat, hogy egy ilyen jó csapat részese lehetek.